Sziasztok, ez egy különleges videó lesz, mert beszélni is fogok benne, és itt lesz velem a testvérem Viola. Sziasztok! Kezdjük is a játékot. A zsákban mit lehet beletenni? Mindent. Lovat is. Ilyen lovat is. Szegény lava. De most úgyis Viola csak szenet veszünk. 3 is. Itt van a General Store-ban, ahol én vagyok. De ki van fölé írva? Te ezt már legyőzzük. Rá kell nyomni arra, de ezt most én veszem. Nem kell a te pénzered elpocsékolni. Azokat vedd fel a zsákodba. Ezeket. Ez mi? Papír. El lehet égetni, de nem arra használjuk. Ott van a store. Ja. Ott is van egy harmadik. Ó. Az asztalon. Ja, de hogy... Hát papírok ilyen történet elvileg, hogy mi történt, de nem lényeges. Ne a tűzbe ragd, mert ide tedd le őket. Te így mozogva, hogy nehogy felvedd őket egyszerre, oké? Figyelj, egy ilyen, ez egy, igazából az új vonat, az a bepáncélozott, az erről szól. Ennek az a fejlettebb változata. Hogy így nem tudnak bejönni a szörnyek, a zombik. Ja, hát mert hogy zombik vannak, meg még közelebb kell tenni ezt. Ezt is. És ezt... Ja. Ezt miért nem tudok felvenni? Mindjárt fel, mert az oda van rögzítve. Ne, majd én elintézem. Ne, engedd gyorsan! Beleteszed a tűzbe, te hülye! Ja. Jó lesz az most itt, én vezetem a vonatot. Jó, és ezt nem akarja. Gyere be ide! Ja, jó. Nem. Így fordulj el! Már most jól indul. Na, banditák, vigyázz, fel kell hajtani, mert megfelelőnek. Meglőtt! Nem. Pedig jó lenne. És ezen játszanak 1 millióan, ahol még googolás sincs. Mi az? Az még nem majdnem. Ott szoktak állni hátul emberek. Ott egy ház végre. Itt megállunk. Vigyázz, mert vannak itt zombik. Hol? Itt. És az ásóval kell felbevágni. Igen. Csak így, igen úgy. Vigyázz, be ne menj. Itt, így. Itt csapdába ejtjük. Ne menj hozzá közel, mert úgy megüt. Meghal. Ott még van egy fent. Jó, mind meghalt. Meghalt. Ja, vigyázz. Enyém az érték. És ezt elvehetem. Vegyen. Téket. Fotó. Hol van a vonat? Fotózni lehet. Eltűnt a... Jaj, nem ott van a vonat. Jaj, ne sötétedik. És ez jó. Nem jó. Ilyen gyorsan sötétedik. Ott ki ne szállj, mert az veszélyes. Mi az? Falu tele van zombival. Mindenki zombi. Meg banditák is vannak.
Magyarán a lovakon és rajtunk kívül minden veszélyes. Nem, ott a izében lesznek jó. Az erődben. Amúgy ezek újságok, most nézem. Nem mondod. Én- Itt vannak jók. Mi egy ló? Ide Az nekem spawnolt egy kell. csomó ló. Nekem a fehér kell. De kell nyereg hozzá. Lesarom, gyere. De. Rudika, Elszalad, mert vad. Ó, felvettem a lóval. a zombikat majd bedobhatod a tűzbe. Hogyan lehet megszerűsíteni? Sehogy ez nem Minecraft. Jó, de akkor hogyan lehet lefelé? Honnan lehet nyerget szerezni? Venni lehet, meg találni, meg minden. Várj. Most Mindjárt veszek neked is valamilyen fegyvert. Ez a pisztoly hang, ez... Ne csinálj fotót! nem csináltam. Csak a lovat felvettem a zsákomba. Hogy majd Úgyis ha itt leszünk, amíg fel nem jön ha a lesz nap. nyereg, de itt tudok venni nyerget. Nem tudom, nézd meg a General Store-ban, vagy valahol. Ott van az a fehér. Ja igen, ez jó például. Ó, itt egy nyereg. Mennyibe kerül? Nem tudom. Azt hol lehet megnézni. Tedd rá. Oda. Mm, 50. Hát nincs annyi. arra bocs, de nem adok pénzt, mert nekem is kell. Még fegyvert is Hogyan akarok lehet venni. pénzt szerezni? Akkor ezt ellopom. Nem lehet. De én eltudom. Nem lehet újra szárjáték, nem lehet lopni benne. Milyen fegyverre jutna pénzünk? Hát de van fegyverünk. Hát de pisztoly. És Nekem az egy mennyinek? ilyen. Neked megveszek egy ilyet. Miért? Ó, pont nem. Revolver. Ó. Ez sem. Akkor mindkettőnk Elindítsd a revolvert vonatot. kap. Nem. Beültem! Rudika! Akkor mindkettőnknek. Akkor egy ilyen jobb fajta revolvert veszek. Ha kitellik. Hát ez sem tellik ki. Hát ilyen csóró vagyok. Meg mennyi pénz kell? A rosszabb fajtát kell venni. Ez még 35. Na mindegy. Igen, jó. Lehet legyen a pisztoly. Az egyik. Vedd fel az egyiket. Hm. Viszont ne lövöldözz vele, mert csak 6 töltényünk van. Hogyan lehet felvenni? Ott van egy pick up. De Ráirányítod a kurzort, és ott van, hogy pick up. Ne lövöldözz vele össze-vissza, mert csak 6 a töltény. reload az mit jelent? Hogy újra tölti. Ja. Miért lősz? Nem téged lőttem. De Vilna, nem végtelen mennyiségű Jó, töltény nem van. tudtam. Mondom. Nem hallottam. Ó, a szenet. Vigyázz már. Ha megtalálom Tesla laboratóriumát, akkor azt megnézzük. Itt viszont van egy doktor, ha jól látom. De Igen. itt vannak zombik. Hát és egy csomó bandage. Úristen, vigyázz! Az bomba, bomba, bomba! Meghaltam. Mondtam, hogy bomba! Meghaltam. Hogy lehet újraélni? Mindjárt!
Vedd fel a cuccodat. Hol van a cuccom? Ott elől. Ahol Ó, meghaltál. benne. Ja igen, mert kiengedted a tatyódból. Most már eltettem. Gyere. A bombával felrobbantott a saját magát is. Jó. Gyere be, és menjünk. Ebbe is megállunk. Mert ez mi? Ez is egy ház. Mennyi ház van? Hát, addig örülök, amíg van ház. Mert valamikor nem lehet találni. De jó ég. Viola! Vigyázz! De pont mellé lőttem. Előttem az utolsó golyómat. Nekem még van. Mennyi van? Ha közelmész hozzá, akkor megsebez. Vigyázz, fent! Mindig nézz fel. Igen. Ja, azt hittem, hogy az is egy. Ez mi? Ezeket el lehet adni. Pénzért? Az mi? Az egyik zombi teste. Figyelj. Mi a? Jó, mindegy, gyere. De megijedtem, Rudika. Gyere már, mindjárt este lesz. Ó, már megint este. És most nincs is üzemanyagom. Ó, pont a falunál fog kifogyni a benzin. Hát most olvad be. Olvad be. Nem merem. Nem kell beletenni a lovat. Á, vigyázz, Viola. Thank you. Hát Az mi? én. Fuss vissza! Vámpírral szálltak meg minket. Beszálltam a vonatba, Rudika. Vigyázz, öljük meg. Ezek sok pénzt kérnek. Állj olyan helyre, ahol nem tudnak is. Beszálltam meg. Véletlenül leszettem ezt. Hát itt meghalunk. De megint beszálltam. Rudika, nem szálltam. Hogy? Nem tudom, de Mi? Ráültem a lóra! Hova lettek? Te is meghaltál? Nem, én pont túléltem. És én is állt bent. De van még. De már ez volt az utolsó, nem tudlak újra. Elszaladt a lovad. Jó, nem baj, hol van a cuccom? Ott van fent, bebagolt oda. Jó. És ez a vámpír, ez megmentett minket. Igaz, hogy jó sok pénzt érne, de nem van. De Menjünk. várjál. Ez a ház, az is jó, ezt már ott is vannak cuccok. Gyere. Megy a vonal. Mi ez? Ó, ezek kimásznak az ablakon.
Nincs történet szerintem. Ja. Nem csak Biztos, hogy lesz még bent. Láttam. Itt van, itt van, itt van! Oda löktél! Te toltál oda! neki. Bent már nincs. Ez jó. Ez mi? Fegyver. Ez is van. De itt is van. Állj meg, állj meg, állj meg, állj meg! Állj meg, ott az a falu, az jó lesz. Bányafalu. Csak lehet tele van zombikkal. De van nála egy ilyen. Igen. Rudika, kiesett a newspaper, majd visszateszem. Majd igen. Meg bonk is van ott. Ha csak van-e benne valami pénz. A pénzre tudom. Nekem kellett, hogy megvegyek egy izét. Nekem kell. Üres. Majd itt meddig lehet eljutni? 80 000 kilométer. Ó, darabokban van! Mi 5-ös az van első. Most 10-valahány ezer. 5. Keressek számokat. Igen. 5. Itt is van egy, ez viszont nem tudom, hanyadik, 1. Úgy, 5, egy fákja. Azzal majd a dinamitot Felvettem. robbantjuk be, hogy bemessünk a bányába. 5-1. Ez mi? Ilyet még sose láttam, ezt elviszem, biztos jó drága. Minden házat megnéztünk, keresik már meg azt a kódot. Jó, indítom. Oda nem menj hátra, mert ott lesz a bánya, ahova majd bemegyünk. Hány jegyünk volt? 4 szerintem, 5-1 az első 2. Hogyan lehet így? Jaj. Így. Semmit. Lehet, ezt el kéne olvasni. Valamit csináltam. Beírtam, hogy 11. Jó. Ja, várjál. Nem. Állj le egy percre. Ja. Ja. Nem kell az. A fákát ott tedd le majd. A fákára szükség lesz, azzal fogjuk begyújtani. Remélem lesz itt elég dinamit. Ha van. Amúgy 5 jegyünk volt. És besötétedett. Ó, ne. Van Egy van, de csak egy. Azzal meg... Hány kell? Azzal ezt kéne. Mindegy, jó lesz ez. Legyen akkor izé. Ide tedd le. Hova? Ide. Ne, inkább... Nem tudom melyiket menj. Melyiket menjünk. Lehet, hogy itt lesz még. Félek, mert... Felvetted a fákát, ugye? Nem, te. Jó, sor várjuk. Tudom. A fákát hozzuk, mert világítani is kell valami. Mi az valami lát? Lehet, hogy itt. Nem, bebörintően mutattuk el egy vágót. Oszta! Én itt vagyok. Elég. Milyen? Nem tudom. Hát itt mi meg fogunk halni. Valami lőrül fel. Hát itt nagyon sötét van. Mi? Nem látom.
akkor ennyi volt a videó. Ja, igen, ennyi volt a videó sajnos. Most nem minden videó lesz még ilyen, de tervezek még.